Autót Amerikában gyártottak először futószallagon, hadihajót pedig Velencében. Igaz, 6-700 évvel korábban itt az Arzenáléban, amelynek méretei szinte felfoghatatlanok. A középkori hajógyár a jelenlegi város 1/6 részét foglalja el, és különlegessége már a kezdetektől az volt, hogy munkafázisokra osztva dolgoztak a mesteremberek. Szükség esetén napi közel 1 tucat hadigája került ki a kezeik közül. Az Arzenále az elmúlt évtizedekben kiürült. Szigorúan őrzött hadi objektummá nyilvánították, de igazából nem őriznek itt semmit. Sajnos magukat a műemléképületeket sem, pedig egy hosszú távú program tervei szerint egyszer majd itt nyílik meg a világ legnagyobb hajómúzeuma. Gilberto segítségével és a hivatalosságok protekciójával néhány percre bebocsátást nyertünk a valóban gépfegyveres katonák által őrzött és egykor szebb napokat látott hajógyárba. Érdekes kép tárult elénk, békésen megfér egymás mellett a hidegháború időszakából itt maradt vörös csillagos haditenger alatt járó, és az a több mint 100 éves régi velencei teherhajó, a Peata, aminek felújítása Gilberto egyik nagy álma. Velence a 2 órás turisták Mekkája. Érkezés, Vaporetto, fotózkodás a galambokkal a Szent Márk téren, 1-2 csecsebecse a Rialto híd üzleteiből, és persze az elmaradhatatlan 50 perces gondolázás a kijelölt turista útvonalakon. Miközben a sláger múzeumokban és műemlékeknél mozdulni sem lehet, a kis sikátorokban síri a csend, legfeljebb az irtózatos tömeg elől menekülő macskák és helybéliek nézelődnek a napsütésben. Velencére mindenki kíváncsi, de mintha senkit nem érdekelne igazán. Aki teheti, minden évben eljön, de mindig csak ugyanazért a megszokott és, ne tagadjuk, kicsit kiüresedett feelingért. Próbálom megmenteni a velencei tradíciókat minden lehetséges módon. Könyveket írok, modelleket gyártok, előadásokat tartok, múzeumok felkérésére ásatásokon veszek részt. Ez az én feladatom. Az a problémám, hogy ez a világ el fog tűnni, és Velence nem csak házakból áll, hiszen a megépülő házak előtt már voltak hajók, amikről lassan semmit sem tudunk. Senki nem foglalkozik ezzel. A legszebb velencei házak ablakai gyakran hónapokig be vannak deszkázva, aminek oka egyszerű, a luxus apartmanok milliárdos amerikai tulajdonosai gyakran csak napokra, hetekre lakják be kisebb vagyonokért vásárolt itteni otthonukat. A velenceiek döntő többsége viszont Gilbertohoz hasonlóan ma már ingázik. Nagy részük a romantikusnak egyáltalán nem nevezhető iparváros messzre lakója, és reggelente robogóval, autóbusszal vagy vonattal jár be szeretett szülővárosába dolgozni. A sajátságos velencei élet ennek ellenére a megszokott módon zajlik. A tűzoltóhajók készenlétben állnak, a szemetesek reggel 7 és 9 között különleges vízi járműveikkel elszállítják a hulladékot, és gyakran egy-egy mentőhajó szirénája töri meg az éjszakai csendet. A közlekedés legdominánsabb képviselői, a vízitaxisok, könnyen felismerhetők dögös borostájukról, méregdrága Rolex óráikról és kollektív önérzetükről, amely nem tűri, hogy forgatócsoportokhoz hasonló gyanús alakok túl sokáig fixálják őket tekintetükkel. Every year, Venice
Velencéből évente 1000 helybéli költözik ki, mert nem bírják az irtózatos árakat. Ez nekünk már megfizethetetlen. Lassan csak Velencéről beszélhetünk, velenceiekről már nem. Gilberto Penzo sosem bújik ki a bőréből, rendületlenül és elszántan jegyzeteli a hajótörténeti kuriózumokat. Ha kell, a 13. századi korból felszínre hozott hajót rekonstruálja, de még magyarországi kirándulásakor sem pihen, hiszen ígérete szerint megépíti minden idők legszebb magyar hajójának, a Phoenixnek a makettjét is. Nem csak egy idegenforgalmi attrakcióval leszünk gazdagabbak, hanem egy olyan kultúrhistóriai élmény, emlék válik ismét élővé, amely én azt mondom, nyugodtan mondhatom, hogy a maga nemében Közép-Európában páratlan. A világ hajós társadalmában elismert, köztiszteletben álló tudós, de vajon a lagunák városában meghallják-e Gilberto Penzo hangját? Velence ugyanis haldoklik, hangzik el, egyre gyakrabban ez a mondat a világon mindenhol, még Magyarországon is. Nagyon félek attól, hogy Velence ebben a formájában talán tényleg nem túl nagy jövő előtt áll, de nagyon-nagyon nagy kár érte. Velence város vezetése azonban nem képes a kis lagunákból kitiltani a nagy motoros hajókat, és bár ott is trafipaxolnak, a gyorshajtók hamar megtalálják a kiskapukat, a nem tévedés 7 különböző velencei rendőri szervezet útvesztőiben. A legnagyobb veszélyt a hullámok jelentik, kicsik és nagyok. Rendületlenül bontják le az évezredes birodalom falait. Ma már egyre többen gondolkoznak Gilbertohoz hasonlóan, de vajon elegen vannak-e, s nincs-e túl késő? Évente egy-egy erdőt vágnak ki azért, hogy Velence cölöprendszerét időről időre megerősítsék. Felújítják az épületeket, melyek egyre gyakrabban kerülnek mélyebben és mélyebben víz alá. Aqua Alta. A dagály most már évente legalább egyszer-kétszer víz alá kényszeríti a Szent Márteret is. De Velence nem csak kövekből, fából és vízből áll, hanem a velenceiekből is, akik, mint látjuk, kiszorultak a városból. Az épületek többsége ma már milliárdos külföldiek tulajdona. Mit gondolsz? Hányan gondolkodnak hozzád hasonlóan? Kevesen vagyunk, és bár látjuk a veszélyt, különbözőek a megközelítések. Egy biztos, professzionálisan kell végezni a dolgunkat, ez a legfontosabb. A legtöbb ember kompromisszumkész, elismerik, hogy vannak gondok, nem kéne annyi motoros hajó, de az igazi veszélyt, a pusztulást nem hajlandók tudomásul venni. Pedig ma már szemmel láthatóak a töredezett partszakaszok. Velence omladozik. A legbutább megközelítés sajnos itt is igaz, ha valamit nem akarsz látni, nem nézel oda.